Kemény Dénes, többszörös olimpiai bajnok nem csak a vízilabdához ért, hanem a főzéshez is, hiszen már nem először zsűrizik ilyen főzőversenyen. Milyen volt ez a hódmezővásárhelyi menü? Nagyon érdekes volt, mert más esetekben általában az egységes esély véget a szervezők biztosítják az alapanyagot, és nagyon sokszor azt is kitűzik, hogy mi legyen a céltermék, azaz megmondják, hogy mi legyen az étel. Ehhez képest most ez egy olyan főzőverseny volt, ahol a fantáziára volt mindenkinek bízva, hogy itt a helyszínen mit készít el, lehetett leves, lehetett sült, sőt, volt, aki édességet is csinált, volt, aki csinált köretet, volt, aki nem, és mindenki maga hozta az alapanyagot, ezt rögtön mondtam is nekik az elején, hogy ez veszélyes játék, mert eddig még a gyengében szereplő csapatok rá tudták fogni mindig az alapanyagra, hogy azért nem sikerült jól az ő ételük. Itt ugye ez a lehetőség, ez ki lett lőve nekik, de nagyon élvezem, mert hát én is nagyon szeretek főzni, és gyakran is főzök, és szinte csak férfiak vettek részt ebben az egész versengésben. Nagyon tetszett, hogy igyekeztek, és végül nagyon jó ételek készültek el. Ugye itt vadételekről van szó. Lehet olyat mondani, hogy melyik a kedvenc vadétele önnek? Én legjobban akár enni, akár elkészíteni. Az emberek, hogy az ízlés mindig változik, de mostanában a tárkonyos ragút, akár vaddisznóból, akár szarvasból, de azért szarvasból ízletesebb, illetőleg a szarvas sültet szeretem. Tanultam egy másik főzőversenyen, Kaposváron, egy mesterszakástól egy olyan szarvasült elkészítési receptet, ami nagyon gyorsan megvan, és nagyon-nagyon ízletes. Általában a szarvast órákon át szokták sütni, hogy szépen átpuhuljon, ez pedig pár perc. Nagyon trükkös, nagyon finom, nemrég egy vadász tévéműsorban egyébként ezt be is mutattam. Itt most melyik győzött? Hát egy olyan, ami nagyon hasonlít arra, amit én szeretek, de szerencsére, miután 5-en pontoztunk, és a maximális pontszám az 20 pont volt, mivel 99 pontot kapott a győztes, nem lehet mondani, hogy az én elfogultságom számított volna. Ez egy fokhagymás szarvas sült.